Nagy volt a sürgés forgás a szedresi lovasudvarházban, itt tartotta ugyanis hagyományos tavaszi családi napját a Szekszárdi Rotary Klub. A jótékonysággal foglalkozó Szekszárdi Egyesület tagjai nem szűk körben ünnepeltek, a régió más Rotary klubjait is meghívták, így jöttek rotarisok Pécsről és Bajáról is. Természetesen a kulináris élvezetek ilyenkor májusban, majális révén is. Ugye reggel egy kis reggelivel fogadtuk a vendégeket, körülbelül 80-90-en vagyunk, és gyerekek is vannak, hála Istennek, és most egy halászlé főző verseny volt, ami azt jelenti, hogy mindenki kimért adagból főzte meg a halat, ugyanolyan feltételekkel indult. A szakértő zsűrinek bizony bőven akadt dolga ezen a kellemes szombati délelőttön, de a bírálóbizottság tagjai természetesen megbírkoztak a nem mindennapi ízorgiával. Tehát lehet jó illata valaminek, attól még a lé nem biztos, hogy jó. Lehet jó a lé, attól még lehet, hogy a hús ízhibás. Tehát mi mindig azt csináljuk, hogy komplexül nézzük meg. Akkor veszünk egy egészen kis kalákát. Ha most ezt megnézzük, azt mondjuk erre, nem tudjuk kifőzni szerencsére, azt mondjuk erre, na ebbe egy kicsit sok a hagyma, gyönyörű a lé színe, de valószínű a kedves kuncsapt, aki főzte, egy picit lekapatta a hagymát, és egy picit is zsíron megfuttatta. Mert édeskés, és egy kicsit a lé zsírosabb, mint ahogy lennie kéne. A hal hibátlan, az a semmi gond nincs. És ha megízleljük, akkor érezzük is rajta, hogy picit aláfutott a szalonna, és egy kicsivel kevesebb hagyma, az többet ért volna. A rengeteg érdekes és hasznos információt igyekeztünk jól elraktározni a fejünkben. Volt mire figyelnünk. Egy világosabb színnel találkozunk, hiszen a paprika zsírban tud oldódni, de az igazi halászlébe csak annyi zsírnak szabad lenni, ami a szétvágott pontyfejből, a kifőtt koleszterides anyagokból képződik, abba kell a paprikának feloldódnia. Amikor van hozzá egy kis disznózsír, vagy hát más zsír, akkor látjuk ezt a nagyon erős bordós színt. Ha belekóstolunk ebbe a lébe, akkor itt nem találunk benne hagymát. És a lének homogénnek kell lennie, tehát nem ül ki a paprika, a szín végig az egész metszetbe, ha éppen metszetbe látnánk, vagy pohárba, akkor egyforma színű lenne. Na hát ez az igazi halászlé, a különbség csak ennyi köztük. Egyébként erre is azt mondom, ha bármelyik vendéglátóba ezt kapnám, boldog lennék, mert az, hogy frissen főzték, és minden eredeti benne, tehát nem a hűtőből szedtük ki 3 hetes korába, az valami olyan előnye a halászlének, hogy nem lehet pótolni. Sajnos a vendéglátósok legtöbbje képtelen ezt megtenni, hiszen nem lehet minden nap halászlét főzni, nem tudjuk, hogy hány vendég van. Az igazi halászlé pont az igaz én szememben, mindig a vajai, ami 50 perc alatt kész, és semmi nincs benne, csak egy jó nagy fej hagyma. Az 1 kiló halhoz hozzá egy kis csapott kalásócska, rá a halra természetesen, és hozzá teszi azt a jó erős pupos kalápaprikát. Ha ezt megraktuk, összeraktuk, ezt el se tudjuk rontani. Ezt úgy rakott valahogy kell, akkor 50 perc után vedd le, olyan levet kaptál, hogy bárhol nyelsz vele. Ebben már, mint hogy a bajai halászének párja nincs, bizony egyetértünk a zsűri szakavatott elnökével. Persze a rotari tagok nem csak azért jönnek össze, hogy a kulináris élvezetek oltárán áldozzanak. Egy-egy ilyen találkozó kiváló alkalmat teremt ahhoz is, hogy átbeszéljék az idei terveket. Most fejezzük be a még májusban a kilátó alatti területnek nem is a fásítását, hanem a cserjékkel történő beültetését. Tervünkben van a gyermekotthon udvarának a rendbetétele, tehát ami azt jelenti, hogy olyan találkozó helyet próbálunk a szülőknek és a gyermekeknek kialakítani, hogy a hétvégén ott kulturált körülmények között és talán elszeparáltan tudjanak beszélgetni egymással. A Szekszárdi Rotary tagjainak tehát a Palánki gyermekotthon csinosítása lesz az egyik legnagyobb idei jótékonysági akciója, de emellett másra is készülnek 2019-re a tagok. Természetesen az összes program az adja magát, mert az iskolákkal, a kórházzal a kapcsolatunk állandó, és azt előre, hála jó Istennek, nem is lehet meghatározni, hogy tulajdonképpen mit fogunk még csinálni, de mindenképpen a várossal a kapcsolatunk jó, és a várossal akár hangversenyről van szó, akár egyéb kulturális dologban kiveszünk a részünket.